A nagy áriájában, Hazám azért megfogalmazza, hogy feszíti szét őt a egyéni sérelem, az a hivatallal járó kötelezettségek, amiket a királytól megkapott, valóban egy vívódó hamletti hős, és a döntéseinek igazából nem ura hosszú ideig, nem írhatja felül a haza érdeke az ő személyes sorsának problematikáját, és mint férfi ketté hasad, mert egyrészt férfi, mint férj, másrészt férfi, aki egy ország sorsát, egy nemzet sorsát viszi a vállán. Érdekes volt számomra ennek a hősnek a figuráját egy vaskosabb, nehezebb, egy fajsúlyosabb jelenléttel végig gondolni, és semmiképpen se versenyeznék a másik változattal, mert kicsi erőfeszítéssel ugyanez a rendezés átalakítható újra tenor változattá, szóval egy érdekes kaland. Szegedi Csabával nem dolgoztam, de Molnár Levente a barátom, és nagyon kíváncsi voltam rá, hogy tudom megszólaltatni őt ebben a szerepben, de beleláttam, és úgy érzem most, hogy nem tévedtem, és hát a Csabát is nagyon szeretem, igazi komoly jelenléttel bír a színpadon. A tér az egyrészt funkcionális tér, tehát nagyon szerettem volna kicsit kitörni a Erkel Színház színpadának nem túl nagy voltából, és szélesebben, nagyobb ívben fogalmazni rendezőként. Másrészt a tér az is demonstrálja ezt a kettősséget, tehát ketté hasadtságot. Ez volt a célunk, hogy ez jöjjön le, hogy egy meglévő valamibe belecsap ez a másik, egy egymással kibékíthetetlen két ritmusképlet fönt a színpadon, és ezek feszítik szét egymást, és ezek győzik le egymást, vagy nem győzik le egymást, mert ez egy végtelen, amíg itt fogunk élni, és nagy valószínűséggel itt fogunk élni mi magyarok, addig érvényes konfliktus lesz, és nem lehet győzni.